horgásznak a Bújtosi-tó partján. A szezon minden év márciusában kezdődik a megye valamennyi erre alkalmas víztározójánál. Ehhez a tógazdáknak is fel kellett készülniük, a szükséges engedélyeztetési eljárások után megfelelő mennyiségű őshonos halfajokkal kellett ellátni a vizeket. Ezek szabályszerűségét vizsgálta az elmúlt hónapokban a Nemzeti Élelmiszerlánc Biztonsági Hivatal Állami Halőri Szolgálata. Idén tavasszal az Állami Halőri Szolgálat a bejelentett haltelepítéseknek az ellenőrzését tűzte ki céljául. Ez azt jelenti, hogy már a többi tevékenységet is tovább ellenőriztük, így a halászat, horgászat, illetőleg a hallgazdálkodási jogosultak tevékenységeit, de ezen felül a legfőbb hangsúlyt a haltelepítéseknek a szabályszerűségére helyeztük rá. Összesen több mint 50 helyszíni ellenőrzésen jártak a hatóság emberei, ebből 5 alkalommal kellett eljárást kezdeményezniük. 2 alkalommal tiltották meg a haltelepítést azért, mert azt nem honos halfajjal akarták elvégezni. Az osztályvezető ugyanakkor azt mondta, a leggyakoribb szabálytalanságok nem szándékosak voltak. Elsősorban adminisztrációs hibákkal találkoztak az ellenőrök. Ami nagyon fontos, a vizsgálategészségügyi papírnak a hiánya, idegen honos halak léte a telepítendő halfajok között, illetőleg nem megfelelő mennyiségű halnak a telepítése. Általában ezek voltak a hibák, valamint az adatszolgáltatási kötelezettség, tehát telepítés előtt 3 munkanappal kötelező bejelenteni a telepítés tényét, illetőleg a telepítés után 8 napon belül pedig egy realizációs, tehát egy tényjelentést kell készíteni a hallgazdálkodásra jogosultnak. A tavaszi haltelepítési időszak ellenőrzései során összesen 3 millió forint bírságot szabtak ki a hatóság emberei, a legnagyobb szankció pedig az 1 milliós határt is átlépte. Legközelebb ősszel telepítik újra a víztározókat, a Nébih akkor újabb, a tavaszihoz hasonló razziát tart a hallgazdálkodóknál.